Kevés olyan nyúlfajta van a világon, melynek származása oly sok fejtörést okozott a nyulászoknak, mint az új-zélandi vörösé. Minden bizonnyal ezek az állatok Kaliforniában a múlt századforduló környékén alakultak ki, egyesek szerint úgy, hogy angol matrózok Új-Zélandról szállítottak skót fajtájúnak nevezett nyulakat, és ezeket nemesítették tovább. Mások viszont azt feltételezik, hogy Kaliforniában vörös színű üreginyú mutáció volt, valamint belga vitás nyulakat kereszteztek már ott élő fajtákkal, és ennek eredményeképpen alakultak ki ezek a mára szinte minden nyulász hagyományokkal bíró országban elterjedt állatok. A feljegyzések tanúskodnak arról, hogy már az 1910-es években kiállították a fajta példányait, s már akkor is nagy és osztatlan sikert arattak. Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és a mai videóban folytatom a nyúlfajták bemutatását. Ma az új-zélandi vörös nyúl van a terítéken. Mielőtt belekezdenénk, ha még új vagy a csatornámon, és tetszik, amit láttál vagy hallottál, akkor kérlek, iratkozz fel, hogy ne maradj le az újdonságokról. Ha pedig te is foglalkozó nyulakkal, vagy szeretnél velük foglalkozni, akkor hidd el, a legjobb helyen vagy, és mondom is, hogy miért. 2007 óta tartok nyulakat, és 2015 óta tenyésztem is őket, elég nagy a kettő között a különbség, évente átlagosan 600 vagy 800 darab tenyész, illetve vágó nyúl kerül ki a tenyészetemből. Természetesen ebből nem élek meg, ez csak hobbi, de mégis döntsd el a számok alapján, hogy ez szerinted sok, vagy esetleg kevés. A csatornámon viszont minden olyan videót megtalálsz, vagy meg fogsz majd találni, ami segít abban, hogyan kezd el, mivel indulj, mit vegyél figyelembe, hogyha elkezded a nyúltartást, és hogyan tudj már első éven is profi nyúltartó lenni évvégére. Persze, ha minden tanácsot betartasz, amit mondok, és hogyan tudod a családi asztalra heti vagy akár napi rendszerességgel feltenni ezt a gasztronómiai csodát, és mindazt a sok finomságot, ami a nyúlból készül. Hiszen nem csak nyulat eszünk, vagy nyulas ételeket, hanem lehet készíteni belőle nyúlkolbászt, füstölt nyulat, és még egy csomó-csomó olyan mindent, akár töltött káposztát, amit sok átlag ember nem is gondol. De menjünk tovább, és beszéljünk az új-zélandi vörös nyúlról, hiszen ez a videó eredeti témája. Az új-zélandi vörös nyúlból idővel ugye 3 tenyésztési irányvonal alakult ki a fajtán belül. Voltak, akik kifejezetten húsnyúllá nemesítették, ami bár elég jelentős eredményekkel jár, de közel sem volt olyan sikeres, mint például az új-zélandi fehér. És ez talán arra vezethető vissza, hogy idővel a fehérnyulak iránti igény lényegesen megnövekedett, éppen ezért a tőkeerős, a nagyobb gazdaságok egyre inkább a fehér nyulakat kezdték el nagy mennyiségben tartani. Ugye hajdanán ígéretes prémnyúlnak számított az új-zélandi vörös, keresett is volt nagyon a szőrméje, a csodaszép rózsaszín szőrme miatt, ehhez azonban egy igen jó genetikai értékkel bíró állományra is szükség volt, ugyanis a beltenyésztés hatására nagyon gyakorta megjelent a fakó színű nyúl, sőt olyan nyulak is előfordultak, melyek egy ideig vörösek voltak, majd hirtelen kisárgult a szőrük. Az új-zélandi vörös, mint sportnyúl különösen azért volt vonzó, mert egy nagy űrt töltött be a bécsi kék nyulak mellett. Ugyanis hosszú időn keresztül nálunk, tehát Magyarországon, különösen a bécsi kék nagyon közkedvelt volt, de a fehér és a barna nyúl is keresetnek számított. Viszont a hasonló testfelépítésű vörös színű nyúlra nálunk nemigen lehetett szert tenni. Napjainkban hazánkban egy viszonylag kis számú, de jó minőségű állomány alakult ki a kistermelők portáin, melyek közül szép példányokat láthattunk a közelmúltban, akár kiállításoknak a területén is, és ugye minden évben vannak ezek az országos kisállat kiállítások, itt is láthatunk nagyon szép új-zélandi vörös nyulakat. Mit kell tudni az új-zélandi vörös nyúlról? Itt elsősorban szeretnék megemlíteni egy erdélyi tenyésztőt, őt Sólyom Zoltánnak hívják. Sólyom Zoltán, azért említem meg őt, mert én felnézek rá, és nagy hatással volt az én nyulászatomra, a nyúl tevékenységeimre. Nagyon sokat tanultam tőle,
amikor megtaláltam egy videóját, és így beszélt a nyulakról, főleg az új-zélandi és a nyulak kapcsán, de a német óriásról is sokat beszélt, és éppen ezért mindenképpen kiemelném őt, mert valamilyen szinten az ő szavait fogom most idézni. Tehát az új-zélandi vörös nyúl egy szapora, gyors fejlődésű és aránylag korán vágásérett nyúl. A test előírt súlya standard szerint 4 kg, de már 3,5 kilós kortól és 5 kilós korig, tehát 5 kilóig megtalálható akár versenyeken, de átlagosan a 4 kilót promoválják. A hengeres testvóra leginkább a bécsi nyúlfajtáéhoz hasonló, a test hátulsó fele széles és telt, a mellkas zömök, dongás, a gerinci jólizmolt, húsos, kifejezetten gazdasági típusú nyúl. A bakfeje előteljes, széles homlokkal és teltállal, szeme barna, a fülek hossza 11-14 cm közötti, húsosak, jól szőrözöttek, egymáshoz zártak és felállóak. A nyak rendkívül rövid, szigorú előírás mindkét ivarban a toka nélküliség. A lábak középhosszúak, nem durva csontúak, a karmok pedig minden esetben sötét színűek. A fedőszőrzet fényes, mélyvörös rókaszínű, megengedett kisebb világos árnyalat az állon, továbbá a szem körül a hastájon, a lábak belső oldalán, de ez semmilyen körülmények között nem lehet fehér. A törzsek issé megnyúlt, a mellkas középen dongás mellkas, a hát és a far keskenyebb, mint az új-zélandi fehérben. A lábak nagyon vékonyak és finomak, az egész test rövid, széles, egy ilyen hengerbenyomás kelt, mivel, mint említettem, a nyak az igen rövid. Fontos fajta jelleg ugye maga a szőre színe, fedőszőrzet fényes, mélyvörös rókaszínű, a fiókák sárga, vöröses színnel születnek, a bébiszőr levedlése után kapják meg a végleges árnyalatukat. Már fióka korban kívánatos a mélyvörös szín. Az új-zélandi vörös termelése viszont jelentősen elmarad az új-zélandi fehértől, kisebb a szaporosága, 7-8 fiókát hoz világra fialásonként, a növekedési erénye is rosszabb, egy héttel később éri el a vágási súlyt, mint például az új-zélandi fehér. Tehát ennyit a szakmai részről. Tehát ez egy szakmai oldal. Viszont én szeretnék most arról beszélni, hogy mit tapasztaltam meg az új-zélandi vörös tartása közben, hiszen volt nekem is új-zélandi vörös nyulam, és mindenképpen ezt szeretném elmondani. Én mielőtt elkezdtem tartani az új-zélandi vöröset, ugye, mint átlag nyulász vagy nyúltartó, ugye parasztnyulam volt, és nagytestű nyulaim, illetve már egy-két német óriás. A lényeg, hogy mikor megjelentek a német óriások, nagyon örültem a német óriásnak, de mindig küzdöttem a német óriás betegségeivel, mint például a fűlatka, a felfúvódás, a fososodás, és így tovább, és a magas számú elhullási arány, illetve a nehéz párosztatás. És véletlenül hozzájutottam egy nagyon szép új-zélandi vörös bakhoz, és ez lett az én tenyészetem alapja. Aztán a későbbiekben sikerült 2 burgundi vörös nyulat is kapnom hozzá, anyanyulat, illetve egy új-zélandi vörös anyanyulat, és így elindultam ezen az ágon a párosztatással. Az első meglepetésem az volt, hogy ezek a felfúvódások, amit a német óriásnál tapasztaltam, vagy a fososodás, tehát a kokcidózis és ehhez hasonló, szinte teljesen elmúltak. A párosztatási eredmények nagyon jók voltak, évente legalább 3-4-szer tudtam ezt a nyulat párosztatni, és ami nagyon fontos, hogy nagyon szépen neveltek. Bár nagyon picik voltak a fiókák a megszületéskor, és olyan 3 hónapos vagy 2 hónapos korig igencsak aprónak tűntek, de érdekes módon nem igényelték a minőségű kaját. Megelégelték azt is, hogyha bármilyen ételt adok nekik, és észrevettem, hogyha tápolom például a pannonfehér nyulaim is voltak már, és még mindig volt új-zélandi vörösöm, 4 hónapos korig a pannon vezetett, de 5 hónapos korra, még hogyha nem is kapott egy gram tápot se az új-zélandi vörös, súlyban utolérte. Tehát ellenálló a betegségekkel szemben, jól nevelő, mindenképpen ezért javasolt a tartás, a tenyésztése, és ugye egy nagyon gyönyörű nyúl.
hiszen nem szeretnék arról külön beszélni, de ti is tapasztalni fogjátok, hogyha lesz ilyen, hogy egy az egyben, mikor megjelenik a ti állományotokba, akkor ha feljön nálatok bárki, akkor csodálkozó szemekkel fog ránézni, hogy micsoda szép nyúl, honnan kerítetted, honnan van. És azért ez egy fontos dolog, én úgy gondolom, hogy azért egy nyulásznak legyen mivel dicsekednie, és értsétek jól ezt a dicsekedést, tehát hogy legyen mivel elámítani azokat a látogatókat, akiket felenged az udvarára, és akik szeretnék megnézni az ő nyúltenyésztését. Hát én úgy gondolom, itt minden olyan infót elmondtam nektek, ami fontos az új-zélandi vörös kapcsán. Ami fontos, hogy elég területfüggő, de általában nehéz vérfrissítést hozni hozzá. Hogyha az a célod, hogy olyan nyulaid legyenek, amit akár az udvaron is el tudsz engedni, és szépen legelve fognak szaporodni, akkor ez egy tökéletes választás. Természetesen ettől függetlenül oltani ugyanúgy kell, tehát meg kell, hogy kapja a kellő oltásokat pestistől, mixomatózistól, illetve láttam olyat, hogy elhullások voltak a féreg miatt nála, tehát különböző férgek könnyen elszaporodnak ugyanúgy a bélrendszerében, de a többi nyúlhoz képest nagyon jó ellenálló képességű, nagyon jó az immunrendszere, nagyon jó az emésztése, tehát bármivel etethető, és ami fontos, hogy ő saját magának ki tudja alakítani a megfelelő helyeket is, hogyha te, mondom így, szeretnéd szabadtartással tartani. Tehát én úgy gondolom, hogy talán ez az egyetlen nyúl az eddigi felsoroltak nyulak közül, ami így továbbra is hozná a fiatal kisállatokat és szaporodna tovább. Tehát mindenképpen, ha egy gyönyörű szép házi állatot akarsz, akkor érdemes az új-zélandi nyulat tartani. Hús kihozatala szintén jó, a tenyésztése viszont legalább 8-9 hónapos koráig várni kell, mire befoghatott tenyésztésbe, hasonlóan a német óriáshoz. Tehát ez már szintén egy lemaradás akár a burgundi vörössel szemben, de még jobban a pannonfehérrel szemben. Ennyit és ne többet az új-zélandi vörösnyúlról, és még annyit talán, hogy nem nő meg olyan nagyra, tehát maximális súlya az 5 kg, tehát attól nehezebbet még nem nagyon találtak, de azok is általában az 5 kilósok már nagyon zsírosak, ja igen, hajlamos a zsírosodásra, igencsak hajlamos, tehát könnyen besírosodik, hogyha elkezdett táppal etetni, és akkor viszont azt a jó tulajdonságát is elveszíti, ami eddig volt, hogy például hogy mindent eszik, ugye, és szépen növekszik, egyszerűen nem fog szaporodni, mert nem fog bepározni emiatt. Köszönöm a figyelmeteket, ennyit az új-zélandi vörösről, továbbra is nézzétek a csatornámat, és kérlek legyetek tagok a csatornámon, ezzel is támogassátok a munkámat, de csak egy feliratkozással, hiszen számotokra csak egy kávé minden hónapban, számomra viszont egy nagyon nagy segítség, főleg úgy, hogy itt Kárpátalján élek jelenleg, és ezáltal segíted is a munkámat. Köszönöm szépen, szép napot kívánok nektek, sziasztok, minden jót!